Rakott pótkocsival közúton zajló teszteket végeztünk a Scania új generációs R450-es és S500-as vontatóival. A tesztutak során 3 különböző útvonalon, 4 különböző specifikációjú autóval közel 8000 kilométert tettünk meg. A tesztelés során megfigyeltük és tapasztalatokat gyűjtöttünk a járművek menettulajdonságait, menetdinamikáját illetően, megfigyeltük a fő komponensek működését. A tesztelés fő célja az új szériás járművek üzemanyag fogyasztásának mérése volt. Kíváncsiak voltunk rá, hogyan alakul az új járművek fogyasztása a jelenlegi Streamline sorozathoz képest. A 3 tesztútvonal mintegy 1500 km hosszúságú, különböző úttípusokból, különböző topográfiai viszonyokból és természetesen különböző forgalmi viszonyokkal jellemezhető, nyilván ezért választottuk ezeket az útvonalakat. Az első útvonal a Biatorbágy, Szeged-Békéscsaba-Szolnok-Biatorbágy körből áll, körülbelül 500 km hosszú, 50-50%-ban tartalmaz nagyjából autópályát, illetve főútvonalat, és jellemzője az, hogy teljesen síkvidéki topográfiával rendelkezik. A második útvonal Biatorbágy-Eger-Kékestető-Gyöngyös-Biatorbágy kör. Ez nem annyira hosszú, mint egy 400 km, javarészt autópálya, de ennek érdekessége és ami miatt bevettük a tesztelések során, hogy körülbelül 100 kilométert ebből teljesen hegyvidéki, szerpentines utakon teszünk meg. Gyakorlatilag Mátraházán keresztül, a Kékestetőn keresztül vezet az út. A harmadik tesztútvonal a Biatorbágy-Szexárd-Nagykanizsa-Biatorbágy kör, amely körülbelül 500 km hosszú, körülbelül 2/3 autópályából áll, 1/3 főútvonalból, viszont éppen emiatt az 1/3 főútvonal miatt választottuk ezt a kört, hiszen a Szexárd-Nagykanizsa közötti útvonal végig főútvonalon halad, mintegy 180 km hosszan és dombos vidéken. Az egyes tesztútvonalakon eltérő eredmények születtek, azonban a 3 tesztútvonal összesített eredménye alapján elmondhatjuk, hogy mindkét új generációs Scania körülbelül 4%-kal kevesebb üzemanyagot fogyasztott az egyébként is kiváló fogyasztással rendelkező Streamlinehoz képest.